Nagyszomszédos település, Gyirmót, Csanak, Ménfő, Koroncó, Nyúl és Gyűrűj barát nyugdíjas klubjai jöttek el a Bezerédi kastélyba, hogy még jobban megismerjék egymást, és egy jó hangulatú délutánon vegyenek részt. Kara Ákos országgyűlési képviselő azt mondja, mindig örül az ilyen meghívásoknak. Olyan korosztállyal találkoztam, amelyek értékteremtésben és értékőrzésben az élen jártak. Én a munkámmal próbáltam az ő életüket, az ő közösségi működésüket segíteni. Ez a mai nap egy ünnepnap, és remélem, hogy sok alkalom lesz, hogy még találkozzunk ezekkel az emberekkel, találkozzunk még ezekkel a közösségekkel. Dr. Medgyaszai László, korábbi országgyűlési képviselő, köszöntőjében a szeretetről szólt, majd a Kovácská Zoltán idősek körének céljairól beszélt. A nemzedékek közötti megértés, valamint kölcsönös megbecsülés és felelősség erősítése. Az idősek összefogása, továbbá érdekeinknek megjelenítése, valamint közösségépítése. Magyarország megújulásának támogatása oly módon, hogy fórumot hozunk létre az idősek élettapasztalatainak átadására és a nemzedékek közötti párbeszédre. A kereszténydemokrata, valamint keresztény szociális hagyományok és értékek megőrzése élővététele. A nyugdíjas klubok kisebb előadást állítottak össze és be is mutatkoztak egymásnak. Itt kiderült, a csanakiak például 4 éve még miniszteri dicséretet is kaptak a parlamentben. Mi nagyon jól érezzük magunkat immáron, tehát 25 éve itt a Bezerédi kastélyban, 71-en vagyunk, 2 hetente csütörtökönként találkozunk, természetesen programunk ugyanaz, mint a többi kedves nyugdíjas klub tagjainak, egymás születésnapját, névnapját ünnepeljük. A délután során több órán át zenéltek, énekeltek a nyugdíjasok a Bezerédi kastély pincéjében.